Szia, Nagyi! Szia, kisunokám! Mit csinálsz, Nagyi? Vajat köpülök. Mit? Ezt kérlek szépen, még az én nagymamám tanította én nekem, és most gyere ide, megmutatom, hogy kell ezt csinálni. Így kell? Ne olyan durván, hanem próbáld egy kicsit tekergetni, néha kicsit gyorsabban, de nem mindig gyorsan, hanem néha lassíts be. Hát, úgy tök jó. Ha akadna egy picit, akkor köp rá egy kicsit. Köpjek rá, most komolyan. Igen. Azaz ügyes vagy. Ez annyira fárasztó. Na persze, fárasztó ez. De add ide, megmutatom, hogy csinálják a nagyok. Látod, így. Néha kicsit így gyorsabban, aztán így megint lassan. 40 percet csinálom. 40 perce? Hogy bírod ilyen jó, Nagyi? Régen sokat csináltam. Mondjuk akkor még máshogy hívtuk. Nagyapád nem szereti a bolti vajat, Ja. valamiért mindig azt akarja, hogy itthon köpülje. Miért? Nem tudom miért. A kis huncut. Csinál egy kicsit, addig popózok. Amúgy egyre ügyesebb vagy. Látszik, hogy az én vérem van Köszönöm. benned. Fú, kicsikém, bár újra 50 lehetnék, mit nem adnék azért a napért. Éhes vagyok, Nagyi, van valami kaja itthon? Jó, hogy mondod, mert úgyis. Indítani akartam egy főzős live-ot, akkor indítsuk a tiédből. Hát, ha egy kicsit fellendül a TikTok oldalad. Még nem tudok live-ozni, mert nincs meg az 1000 követő, Nagyi. Drágám, amíg melltartót hordasz, addig nem is lesz olyan sok követőd. Akkor rakok egy kis tusvonalat, mert úgy elkenődött ebbe a köpülyésbe. Drágám, neked jó a szemed? Nézd már meg, hogy a szemöldököm egyforma. Mintha kicsit magasabbra szedtem azok volna a nézem. jobb oldalit. A balos egy kicsit magas, a jobb az meg egy kicsit ősz. Kicsikém, neked jó a szemed? Mi van ide írva? Milyen árnyalatú rózs ez? A cicid amúgy azt anyától örökölted, anyád meg tőlem. Nekem is ilyen szép feszes volt még annó, de jó is volt.